Lili, Lili, Lili. Ide néz. Vedd ki a cumidat, mondjál valamit. Ügyesen, Lili? Tud tapsolni? Nem ütölgettünk. Nem. Most ezt vesszük föl videóra, hogy ütöd anyát. Ezt vesszük föl. Kis kényelmes baba. Kutya. Mondtad, hogy kutya. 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 Kutya, kutya, kutya. Hát de vedd ki a cumidat, és úgy beszéljél. Hát nem beszélünk cumival a szánkba. Lilike. Oda néz. Hol a Lili? Kukucs, kukucs. Csiki, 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 csiki. Csiki, csiki, csiki. Elszaladsz? Pici muzsika, táncol a kis Zsuzsika, jobbra dől és balra dől, cigányka ma hegedű.